most matrac csatát, a lányok a vízpartról izgulják át, és este a tábortűz fényeinél a tanár úr gitárja minket kísér. A vidám napok gyorsan szaladnak el, hogy eltelt egy hét, senki sem fogja fel, de megígérjük, újra visszajövünk, s addig csak szépekre emlékezünk. Megy a vonat, rohan a táj, valahol minket a vízpart már vár. Lehúzott ablakból integetünk, s jobbnál jobb számokat énekelünk. Most nem számít az sem, hogy mennyit tanulsz, mennyi köbgyök plusz-mínusz 20. Megbízni egymásban a legfontosabb, s meg nem bánni